Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra, onnantól kezdve, hogy rátalál ez a videó, onnantól kezdve megtudod, vagy megnézzük, hogy mi az, amit üzennek a lapok, mire készüljünk fel. Szóval mi lesz? Szokás szerint 2 csoport van, 1-es csoport, ezzel a kártyával, 2-es csoport, ezzel a kártyával, ugye még a kártyák is mások, kicsit más, mindegyik taró, de kicsit más, mindegyiknek a mondani valója, más az energiája, úgyhogy neki is kezdünk. Akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mutatnak a lapok, hogy mi várható a következő 2 napban. Mi várható az 1-es csoportot választóknak a következő 2 napban, mire figyeljenek, mire érdemes gondolni, mit érdemes átnézni a gondolataikban. No, hát akkor kicsit átigazgatjuk, mert a széle lemaradt, és így jó, benne van. No, hát akkor kijött az ördög. Aztán a korongok 8-asa, mint megfontoltság, aztán a botok 4-ese középre, mint lezárás, a korongok ásza és a korongok királynője. Na hát itt azért, hát mondhatjuk nyugodtan, hogy dominálnak az érmék, az anyagi síknak a dolgai, mert hogy a korongok azok egyértelműen arról az anyagi világunkról beszélnek. Középen van a botok 4-ese, ami egyébként a harmónia lapja. Néhány esetben, hogyha mondjuk itt sok kehely-lap lenne, akkor a kapcsolatoknak a lapja is lehetne, de itt most, mivel hát egy kehely-lap sincsen, itt inkább ez is az anyagi világhoz köthető, tehát a vagyonhoz, a pénzhez, a munkához kapcsolódó dolgainkat jelenti, és mivel az ördöggel kezd, ezért akik ezt a csoportot választották, az ő esetükben érdemes lenne megvizsgálni azt, hogy mihez kötődnek, vagy mihez viszonyulnak úgy, hogy kicsit túlzott. És ez lehet személy is. Például láttam már olyat, hogy szülők, akik túlságosan úgy szeretik a gyereküket, azok ebben a túlzott szeretetükben nem engedik meg nekik időben a leválást, az önállósodást. Ugye a kamaszkorban minden gyerekben ösztönösen jön az időszak, amikor ő önállósodni akar. Na most, amikor a szülő túlzottan ragaszkodik, túlzott féltésből, szeretetből úgy éli meg, hogy ő megóvja a gyermeket, akkor viszont meg is akadályozza egyszer mindezzel a megóvással, meg is akadályozza a gyermekét abban, hogy önállósodhasson. És nagyon sok esetben például azok a fiúk, akik még 30-40 évesen nem találnak párt, ott nagyon sok esetben ez is állhat a háttérben. De ugyanez a nőknél is lehetséges, tehát hogy a szülők olyan módon akadályozzák meg a fejlődést, hogy nem is veszik észre. De most eszembe jutott, azért hallgattam már, mert eszembe jutott egy másik példa is, ami korábban van. Például, amikor az óvodában a gyerekek tanulják a cipőbekötést, vagy hát az óvodás korban tanítjuk, vagy megtanítják esetleg az óvodában is a cipőfűzőnek a bekötését, és
a nagyszülő vagy valaki szeretetből azt mondja, hogy ó, majd én bekötöm, hagyjad csak kicsikém, majd én megcsinálom, és akkor elmegy az iskolába, és nem tudja bekötni egyedül a cipőfűzőjét, mert hogy akkor, amikor itt lett volna az ideje, akkor nem engedték meg neki, hogy önállósodjon, és megtanulja a korának megfelelő feladatokat, és ilyen típusú anyagi ragaszkodásra kell itt elsősorban gondolni. Tehát, hogy itt van valami, amihez úgy kötődünk, ami nem teljesen egészséges, hanem túlzó. És jó lenne, hogyha ennek a végére érnénk, ezt át tudnánk gondolni, és le tudnánk zárni. Itt a megfontoltság lapja egyébként az érmék 8-as a munkalapja is, tehát, de itt most inkább ezt a megfontoltságot érzékelem, hogy ezt így át kellene gondolni, a példákat, amit most mondtam, hogy mi az, amihez olyan módon kötődünk, ami nem ami már nem szolgál bennünket, ami már nem jó nekünk, valahol mélyen tudjuk mi is azt, hogy nem, hogy az úgy nem jó. Lehet ez például egy munkahely, lehet az, hogy félünk kilépni a világba, félünk megmérettetni magunkat a világban, ezért nem hagyjuk ott a munkahelyet, pedig egyébként már egy ideje nem szeretünk ott dolgozni, vagy ugyanez van, lehet egy kapcsolatban is, és ez a kapcsolat lehet párkapcsolat, lehet baráti kapcsolat, lehet bármilyen más kapcsolat, ahol nem tudjuk azt mondani, hogy bocsi, én már nem, ez én nekem már így túl sok. Már pedig azt mutatják a lapok, hogy érdemes lenne itt ezen elgondolkodni és megfontolni, hogy mi lenne, ha lezárnánk. De itt most az is jött közben, hogy lehetséges, hogy az is megfontolás tárgyát képezheti, hogy mennyire vagyunk mi úgymond költekezők, tehát hogy mennyire vagyunk megfontoltak akkor, amikor valamit megveszünk, amikor valamire azt mondjuk, hogy de nekem ez kell, meg úgy érezzük, hogy az életünknek a része. Például nekem az ilyen gyengeségem a tudáshalmozás, tehát hogy mindig van valami, amit én még meg akarok tanulni. Mindig van egy újabb könyv, amit még el szeretnék olvasni, szóval, hogy nekem ez, én tisztában vagyok vele, hogy időnként, és szoktam is magamat így visszafogni, hogy na, akkor ez most nem, de hogy valami ilyesmi is ide most bejön, tehát valószínűleg nekem is most éppen megint van vele dolgom, nem véletlenül jutott az eszembe. Szóval, hogy ilyen lezárás, tehát, hogy ezt így ismerjük fel, és fejezzük be, és utána indítsunk egy új életet, egy új alapokra helyezett életet a korongok ászával azon a területen, miután felismertük, hogy milyen túlzó dolgaink vannak, akkor utána az új alapokra helyezve indítsuk el, mert hogy a korongok királynője állapothoz vezetne ez bennünket, vagyis, hogy ha képesek vagyunk ezt a harácsolást, úgymond teljesen mindegy, hogy milyen jellegű ez a harácsolás, vagy az elengedés nehézségeitől megszabadulni, meg ezt lezárni, akkor ez olyan új úton indíthat el, ami igazán eredményes, és sokkal eredményesebb a jelenleginél is. Itt van benne a lényeg, hogy legtöbbször azért félünk valamit elengedni, azért ragaszkodunk dolgokhoz, mert félünk, hogy nem kapunk helyette olyat, nem hogy jobbat, de olyat se. Általában attól félünk, hogy egyáltalán nem kapunk, de ha valamit kapunk, akkor az biztos, hogy jobb lesz. És itt most szándékosan nem azt mondom, hogy ragaszkodunk emberhez, mert ragaszkodni szerintem csak tárgyhoz lehet. És amikor emberhez ragaszkodunk,
akkor őt már birtokunknak tekintjük, vagyis őt már tárgyasítottuk. Tehát ez is, ha valakihez ennyire kötődünk, akkor ott is érdemes azt megvizsgálnunk magunkban, hogy miért tekintünk bárkit, akárkit, valakit a mi birtokunknak, a mi tárgyunknak, akihez ragaszkodunk. Miért? Mitől félünk? Miért van bennünk ez a bizonytalanság, hogy nem találunk magunknak ugyanolyat, vagy nem tudjuk azt újra előteremteni, vagy miért van bennünk ez a hitetlenség, hogy nem kaphatjuk meg ezt egy jobb változatban, mert miért nem engedjük meg az univerzumnak, hogy egy jobb változatot hozzon a számunkra. Amikor például ilyen ragaszkodásba ragadunk bele, akkor ezt is meggátoljuk, hogy lehetőséget sem adunk a Teremtőnek, az univerzumnak, az égieknek, ki miben hisz, lehetőséget sem adunk, hogy valami jobbat hozzon nekünk, hanem mi szenvedésre ítéljük saját magunkat, és nem az élet, hanem mi. Hát, akik ezt a csoportot választották, őnekik ez lenne a legnagyobb üzenet, vagy ez a legtanulságosabb dolog, ami most a következő napban lehetőség érkezik rá, hogy ezen változtassanak. Fel kell ismerni, hogy mi az, ami megérett a változtatásra. Elképzelhető, hogy fog olyan esemény történni, hogy erre lehetőségünk lesz, hogy ehhez ragaszkodom, szóval egy valami ilyesmi, és akkor talán eszedbe jut ez az üzenet, hogy mit kezdjél vele, és akkor már nem volt hiába a videóm. Köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, ha megírod azt a kommentben, hogy neked ez mi az, ami nálad ez a túlzó ragaszkodás ott van. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Úgyhogy megnézzük a 2-es csoportnál is, hogy számukra mit üzennek a lapok, mi várható a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy rátok talál ez a videó. Sziasztok, 2-es csoport, és kezdjük is, hogy számotokra milyen üzenet jön, mire ajánlott figyelni. Szuper jó is lehet, vagy nem biztos. Érdekes, én nem emlékeztem, hogy itt van benne fordított lap, de van. No, hát akkor lássuk is azt, hogy mi jött ki. Kijött egyszer a szerencsekerék, aztán a kelyhekötös, a végítélet, a kardok 7-es fordítva, és az érmék 6-os. És most így hagyom ezt a kardok 7-est fordítva, mert a kardok 7-es egyébként a hazugságokat, a becsapásokat jelenti, az őszintétlenséget, de olyan, minthogyha a végítélettel hátra lehetne hagyni mindezt, illetve célszerű lenne ezt így most megváltoztatni. Na mert úgy, hogy a szerencsekerékkel kezdődik az egész, a szerencsekerék pedig azt jelenti, hogy fordul a szerencse. Ha eddig jó életünk volt, akkor jelentheti azt is, hogy bizony most gyászba borulhat, mert ugye a kelyhekötöse a gyászlapja is, tehát érzelmileg valami megrázó dolgok történhetnek velünk. De hogyha eddig elég döszögősen, nehezen éltük meg az életünket, akkor azt is jelenti, hogy végre, vagy jelentheti a kelyhekötöse,
hogy végre ezt a gyászos állapotot magunk mögött hagyhatjuk. És akkor itt feltételes módban mondom, mert ez mindig rajtunk múlik. Ha mi ragaszkodunk ahhoz, hogy mi a gyászos állapotot akarjuk élni, akkor azt fogjuk továbbra is élni. Függetlenül attól, hogy mit kínál az élet, mert ha a tudatszinteknek a szemszögéből nézem az egészet, akkor amikor gyászban vagyunk, és lefelé hajtjuk a fejünket, mint ahogy itt ez a személy is, hogy csak a maga, vagy az előtte lévő 3 kiborult kelyhet látja, és nem látja meg a világ szépségét, nem látja azt, hogy van neki még 2 kelyhe, nem látja, hogy ott a híd a folyón, átmehetne rajta, nem látja azt, hogy volna neki hova mennie. Nem látja meg, mert ez a tudat szintje, hogy ő most gyászban van. Ebben történhet változás, jöhet egy olyan esemény, például jöhetnek a gyerekek, az unokák, vagy születhetnek. Szóval minden esetre egy olyan nagy lélegzetvételű dolog érkezhet az életünkbe, amit a végítélet lapja mutat, tehát egy ilyen hatalmas fordulat is lehet, egyfajta újjászületés is lehet, aminek eredményeképpen ezt a gyászt, a bennünk lévő gyászt le tudjuk vetni, és ki tudjuk cserélni valami sokkal örömtelibb dologra, és ott viszont azt mutatják a kardok 7-esével, hogy célszerű lenne ezt a simliskedést, ha volt ilyen az életünkben, azt, hogy nem voltunk teljesen őszinték magunkhoz, másokhoz, úgy intéztük a dolgokat, hogy mindig mi járjunk jól, legyen szó bármiről is. Ezt a fajta magatartást, ezt hát célszerű lenne hátrahagyni, vagy legalábbis megnézni, hogy ha volt-e gondolatban ilyenünk, még hogyha tettekben nem is, de egyáltalán gondolatban felmerült-e bennünk, ugyanis azt is észrevettem, hogy sok esetben, amikor ugyan nem történik ilyen, hogy mi bárkinek így konkrétan ilyen módon ártsunk, ahogy itt az előbb elsoroltam, de gondolatban azért ott van a bosszú, ott van a revans, ott van a visszaadom neked, majd én megmutatom neked érzése és gondolatok bennünk, és azt kell mondjam, hogy ezt a teremtők, meg az égiek látják. Ha kimondjuk, ha nem, ha teszünk, ha nem. De magát a gondolatnak a felmerülését, főleg, hogyha még jó soká eljátszodozunk a gondolattal, hogy hogyan tennénk meg ezt, hogy bosszút állunk a másikon, és legfeljebb csak a bátorságunk hiányzik, hogy lépjünk is ez ügyben, na hát akkor meg pláne azt van, hogy olyan, mintha meg is tettük volna. Tehát, hogy azért ne csapjuk be magunkat ezzel, hogy nem tesszük, vagy mi nem csináltunk ilyet, de ha a gondolatban ott volt bennünk valaha is, akkor az olyan, mintha meg is tettük volna. És a legvégére az érmék hatosa jött ki, ami a munkát jelenti, illetve azt a fajta egyensúlyt, hogy hozzuk magunkba létre azt az új egyensúlyt, ami már, ha felmerül bennünk, ezek a gondolatok, mint amit az előbb itt elsoroltam, itt a kardok 7-esével, akkor azt még mielőtt úgy belemerülnénk, akkor lássuk meg, hogy az nem lesz jó, hiszen itt megtörténik egy újjászületés, magunk mögött tudjuk hagyni az eddigi gyászos hangulatunkat, az eddigi hozzáállásunkat, és itt az érmék hatósával lehetőséget kapunk arra, hogy
másképp mérlegeljük az életünket, a dolgainkat, mint ahogy eddig tettük, és ez a mérlegelésnek az eredményeképpen jöhet úgy, hogy, hogy pozitívabban éljük meg a dolgokat, mint ahogy eddig volt. De minden esetre azt látszik, hogy egy újjászületésre van esélyünk, függetlenül attól, hogy a szerencsekerék jobbra vagy rosszabbra fordul, de mégis valami új dolog történik velünk, és mivel a kardok hetese fordítva jött ki, emiatt mindenképpen pozitívnak élem meg, érzékelem, függetlenül attól, hogy mondtam, hogy mindegy, hogy merre megy a szerencsekerék. Ha képesek vagyunk ezt a hazugságot, ezt az önbecsapást, mások becsapását, kijátszását, bosszút, revansot venni, gondolatokat, érzéseket hátrahagyni, vagy azokon változtatni, akkor az mindig mindenképpen jót fog hozni, akár a nagy égi elszámoltatásnál. Most például ez jött itt közben valamiért, hogy ott, amikor a lelkünket mérlegre teszik, akkor az ott sokkal jobb elbírálást hoz számunkra. Hát, akik ezt a csoportot választották, ez eléggé más, mint a másik volt, az egyes csoporté. Érdemes azt is megnézni, mert ott is nagyon jó dolgok jöttek üzenetben, eltérő ettől, de nagyon is jó dolgok jöttek, és köszönöm szépen, hogyha itt vagytok és megnézitek, és köszönöm, ha megírjátok, hogy nektek mi lenne az újjászületés, mi lenne az, amit úgy élnétek meg, hogy az egy új életkezdete lenne a számotokra. Érdekes módon most, ahogy mondom, ezt az új életkezdete, ott is új életkezdetről van szó, a másik csoportban, csak ott másképp. Ott teljesen más az egész. Itt nagyon lelkiségot érzek, és nagyon is olyat, amelyik a két nagy arkánum miatt, tehát a szerencsekerék és a végítélet miatt valamilyen szinten így is úgy is be fog következni, ha akarjuk, ha nem. És itt sokkal inkább a lelki dologra gondolok, illetve pontosan emiatt, mert hogy lelki, gondolati, érzelmi, ezért itt ez lehozható földi síkra is, ennek a megújulásnak a hatása, az eredménye. Hát igen, így most már azt hiszem kerek, mert így közben jöttek még ezek a dolgok. Szóval, hogyha ezt így megírjátok kommentbe, örülök neki, köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek, ha lájkoltok és feliratkoztok, egyéni kivetést is kérhettek, vagy egyénileg is meg tudjuk nézni, hogy mire lehet számítani. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!